The first table is the Slovenian table, and we will the human resources here to keep the paper. Thank you very much, Urs. So our group from Slovenia, hello everyone, got the question based on heritage versus modernization, which is related to SDG, target, cultural and natural heritage. And our question was, as your settlement grows, what is one cultural landmark or natural tradition you are at risk of losing? And how can you integrate it into a modern development plan rather than just building over it? So we were discussing with our representatives and deputy mayor that we actually have a lot of cultural and also building related heritage. Yeah. A 8-as kérdést húzták, a kulturális örökség és eredmények kérdését. Az alpolgármester úrral beszélték meg a dolgot, és alapvetően a kultúra oldaláról közelítik. Okay, so one of these is, for example, the Matzenau Castle, which if you look online, it's very interesting looking castle that is degenerating in the forest, and here we actually have a problem of the ownership because it's privately owned and the owners don't want to rebuild it, maintain it, and that can lead to the destruction of this property, which is really bad for our heritage. Szlovének a kastély felújítását elemzik, amikor is egy olyan kastély van, ami magántulajdonban van, de nem tudják felújítani, és ez nagy problémát jelent mindenki számára. On the opposite side, we have, for example, the church called Rotunda Selo, a small chapel church, and here is the example of the heritage that is more maintained and is functional properly, and this is something we wish to maintain despite the modernization. Excuse me, please let us speak, okay? So the második probléma az a templom felújítása, ahol szintén forráshiányos a dolog, nem tudják felújítani a templomukat. Then we can move on from the building-related heritage to more cultural-related topics. And one of the topics we also remembered is in Slovenian called Vaške igre that our municipality does. So something like village games where we invite all the generations to play different kind of local games to gather around to have a sense of community. And here we said that the most important thing related to the modernization is to include as many young people as possible in any way, so they can pass on this tradition. Ezután pedig a nem építési, nem materiális emléke, vagy a kulturális örökségről beszél. Van egy játékuk, egy falujáték nevű programjuk, amiben játékosan próbálják feleleveníteni az emlékeket, a tradicionális kulturális örökséget. And so we also have the maintenance and related to the traditions of Hungarian minorities. So we have a Hungarian minority that tries to also maintain their own traditions that are related to also culinary festivals and firefighters gathering from this specific minority. And some of the minorities and cultural centers also receive yearly funds that are related to maintaining cultural heritage. A következő nagy blokk az a magyar kisebbségnek a kulturális felhozatala. Tűzoltó fesztivált rendeznek. Which festival was mentioned? Not specific. Firefighters just gathering together. Tehát tűzoltó találkozókat tartanak, és ezzel próbálják a magyar örökséget fenntartani Szlovéniában. Okay. And like they mentioned, funds that some of the minority organizations receive for maintaining cultural heritage. We have, for example, the cultural društvo, like cultural gathering of the from the place called Prosenjakovci, and they receive, for example, 4,000 per year, and this they relate to the
festivities, to maintain festivities, to, for example, St. Martin's vineyards, putting on the festive celebrations and so on. Most a támogatásokról beszélt, az önkormányzat pénzügyileg is támogatja ezeket a kulturális rendezvényeket. Egy bonyolult nevű szlovén településen 4000 euróval támogatják az ottani fesztiválokat. Yes, and we do realize this is an important topic and it's also close to us. And we were discussing with Deputy Mayor that we would wish to have even more EU fund related projects that are related to this area, because a lot of them are related to green development and economy and governance, but there are not so many related to cultural maintenance. Yeah. Arról beszélt, hogy az alpolgármester úrral együtt azon vannak, hogy minél több EU-s pénzt tudjanak bevonni. Úgy látják, hogy egyre több zöld célú támogatás van, de a kulturális támogatások mintha kevesebben lennének, ezért szét fognak nézni ez ügyben. And this is not more related to what we put on, so we can. But we is related to what Ors was saying before about the SDG 11 and how it's important that this also maintains not just bigger cities and bigger city sustainable development, but also smaller settlements like our municipality. Az én előadásomhoz csatlakozva mondja, hogy a 11-es cél az nekik nagyon fontos, és ezért most egy pár mondatot mond erről. And our municipality is already working in this direction through EU-funded project. For example, we have a cross-border cooperation with Austrian project called DIRDET. DIRDET is the name of the project. Yeah. Van egy határon átnyúló EU-s támogatásos projektjük Ausztriával, DIRDET néven. And with this project we want to develop a digital twin for spatial planning and spatial development that would also include citizens' integration and inclusion of citizen opinions. Egy nagyon izgalmas projekt, egy digitális iker létrehozására. Ez egy nagyon furcsa megfogalmazás, kicsit hadd mondjak róla valamit. Tehát digitálisan létrehozzák a települések képét, alakzatát, így megkönnyítve tulajdonképpen a mindenfajta módosítást, és valós idejű adatokat nyernek az érzékelt adatokból, környezeti adatokból, kulturális adatokból, szociális népességi adatokból, és emellett nagyon figyelnek arra, hogy az embereket bevonják, integrálják a program fejlesztésébe. And with this integrated development concept and the project, we want to do one simulation in the digital twin of the city center development, and then also to provide to the people the city center they created together. Tehát egy modellezést fognak végrehajtani a város központban, ahol a lakók által mondott ötleteket viszik gépre, és ezáltal virtuálisan mutatják be a tervezett változtatásokat, tehát hogy visszacsatolás legyen. Tehát nem kell ahhoz megépíteni egy csúnya épületet, hogy elmondhassák róla, hogy ez egy csúnya épület, hanem digitálisan is elmondhatják. And for example, next week we are launching the first survey where we will ask the citizens what is their opinion on our main road that is going through the city center, and they can tell us what they think about the speed, the safety, the sound, the dangers, and then based on that we have a good basis to develop our city center and also make changes on the national level, because roads are nationally owned, so they have to agree on decreasing the speed limit, for example, from 50 to 30. Most készülnek egy nagy felmérésre, kérdőívezésre, megkérdezik a lakosságot a főutcának a állapotáról, helyzetéről, és azokat a kérdéseket fogják beletenni a tervekbe, és így esetleg miután a főutca az nemzeti tulajdonban van, országos tulajdonban van,
ezért például a sebességkorlátozást is annak megfelelően fogják beállítani, ahogy a lakók meglátják. And this is how we will also try to bring together our old city center that is not well developed and modernized it in a way that fits everyone and it's sustainable. És ilyen alapon fogják továbbvinni a belső városrésznek a megújulását, megkérdezve a lakosságot és a digitális technológiát is felhasználva. Thank you. Thank you very much. It was very good. Thank you. Najprej prvič dober dan v slovenskem jeziku, predvsem za nas Slovence, ker ne razumemo ne mađarski, ne angleški. Dober dan. So she's saying hello to everyone, dober dan, first time in Slovene, especially for those who don't understand both Hungarian or English very well. Magyarul és angolul nem beszélők számára dober dan, jó napot. Bo kratka, ker to bo trajalo. Ja. Mi smo imeli predstavljeno 15 vprašanje, kjer smo dejansko imeli, kako mlade lahko privabimo v lokalno okolje, katere prednosti so. In smo izbrali možnost dela od doma, ustvarjalno okolje, stimulativno plačilo, prilagodljivi delovni čas, klubi mladih z skupnimi idejami in možnost napredovanja ter prodaje znanja oziroma enakopravna vključenost. So the question that they got is how to attract young people into the smaller local communities and what experience to offer to them. And they developed a few of the 7 solutions listed here. So one is remote work, one is to create a creative environment, one is to give them a stimulative pay and let's say flexible working hours. And the next one is to create a clubs with young people, specifically for young people to do joint ideas. And the next one is to advance the knowledge and include them equally, and then to give them the chance to evolve. Last one. Ők a társadalmi magnetizmusról, a vonzásról és a community, a közösségi megtapasztalásról szóló kérdést kapták, és most nem tudtam teljesen követni, 7 olyan projektet javasoltak, amik között például ott van a kreatív gondolkodásnak a bevonása, pénzügyi támogatás, ifjúsági klubok létrehozása, ezzel növelve a közösségi részvételt, bevonást. Predvsem, ker danes mladi iščejo predvsem priložnosti v delu, ne samo delo zaposlitev in tiste prednosti, ki jim samo delo prinaša. Yeah, because in today's times, young people are looking for specific advantages that are not just related to work or what comes with their job. Eddig a fiatalság nem csak azokat az előnyöket vette figyelembe, ami a munkához, helyi dolgokhoz kötődött, ezért egy új programot dolgoznak ki. Ja. Mladim je predvsem pomembno, da se dokažejo v tistem, kaj so se naučili, kar znajo in tudi, da potem imajo možnost ustvarjati poleg dela družine, kar pomeni, da imajo tudi možnost imeti stanovanja, vrtce, šole. To young people, it's not just it's also important that they can prove themselves and share their knowledge that they acquired not just through work but also outside of it. And even more importantly for them is to be able to create a family, to get the apartments, for example, housing, and have the infrastructure that supports them in that way with schools and kindergartens. A fiatalok számára nyújtanak sok előnyt, ami nem azért fontos, hogy ott legyenek, hanem azért, hogy tőlük többet tanuljanak. Felsoroltak 2-3 olyan dolgot, amit nem tudtam megjegyezni, de az idő rövidsége miatt ne haragudjatok, most nem kérdezek vissza. Poleg vse tehnologije napredovanja
pa je še vseeno pomembno, da mladi prevzemajo neke informacije od starejše generacije, ker vseeno tudi to šteje in je pomembno za napredek. Despite all the technology and knowledge we have in our hands today, it's still important that young people are passed on the knowledge and traditions from the older generations, and in that sense also cooperate with them and are closer to them. Tehát a technológia és a mindenféle kütyükön kívül nagyon fontos, hogy a fiatalok az idősektől átvegyék a tapasztalatokat, az örökséget, és ezt dolgozzák fel tovább az életükben. Torej, dandanes je pomembno ne samo ločitev mladih in starih, ampak medgeneracijsko povezovanje, ker vseeno to je tisto, kar drži nek napredek in okolje, kjer lahko ponosno povemo, da sodelujemo in tudi nekaj skupaj ustvarjamo. In this day and age, it's not just about divide between older and younger generation, but the most meaning has the cross-generational cooperation, in a sense that it's important for these people to be supported and to be able to work together in a safe space. A generációk közötti kooperáció lényegéről beszélünk, akkor, amikor a fiatalok az idősektől tanulnak, az idősek a fiataloktól, és így kerekedik egy egészséges társadalom. Hvala. Thank you. Okay, next table, please. Hello, guys. It will be a long one. So we were talking about data and democracy and smart cities. But before we go for the topics here that we wrote down, I would like to check something with you. So we will do participative part. How many of you have mobile phones? Raise your hands. Okay. How many of you have two mobile phones? Okay. How many of you have Tesla car? Okay. What I'm referring to is about the data. Do you know how many apps you have on your mobile? Apps, applications? A lot. How many of you have applications that you... How many of you have applications that you paid for? No. So... Let me translate. Yeah, sure. A provokatív kérdés, magyarul mondjam? Provokatív kérdéssel indult, hány embernek van mobiltelefonjának, van 2, hánynak van Tesla autója, milyen applikációk vannak, van-e, fizettek-e az applikációért? Thank you. What I would like to emphasize here is basically you have a lot of stuff on your phone and you think it was for free. Egy csomó dolog van a telefonotokon, és azt hiszitek, hogy ez ingyen van. That's wrong. Ez nem igaz. All the applications that you have for free are basically pool of gathering information from your mobile phones. A legtöbb ilyen applikáció úgy lesz ingyenes, hogy ti fizettek az adatokkal érte. So basically you're paying with your habits, the predictability of your habits, what you will buy in your stores, because you pay also with the phone, so the bills say what you are eating, stuff like that. So that's very important information for somebody like insurance companies, healthcare system, whatever. Ugye azokkal az adatokkal fizettek, amikor fizettek a telefonnal a boltba, ott van, hogy mit vettetek, ezt rögzítik, tudják, biztosítótársaságoknak, bankoknak, mindenkinek hasznos információval szolgál. So what I would like to say, there is no free lunch. You don't get anything for free. Nincsen ingyen ebéd. But then again, technology also enables a lot of, I would say, potential benefits. Tehát potenciális hasznokat kecsegtetnek azért ezek a dolgok. So our question was about the smart cities and data collected. A mi kérdésünk a Smart City-ről és az adatgyűjtésről szólt. Who owns the information there? Kinek a tulajdonában vannak ezek az információk? If we talk about the, I would say, national system of roads with the cameras, then there is agencies that work for the government. Amikor például a közutaknak a kamerájáról beszélünk, ez olyan ügynökségek tulajdonában vannak ezek a kamerák, ami az államé. Then there is states, different cities, private entities. For example, when you have these cards of the stores that you buy for some credit points.
Az államnak, a helyi önkormányzatnak és privát cégeknek a tulajdonában vannak. Ezek például a hűségpontokat gyűjtő spár kártyánk és a többi. So what we would like to say is, you are already giving information away and you don't care about who owns the data and what they do with it. Tehát rengeteg információt szolgáltattok ki, de nem foglalkoztok azzal, hogy kinek a tulajdonában van, kihez kerül az információ. Let's be positive, not only negative. So what would be the smart city benefiting from the data collection? Legyünk pozitívak, ne pessimisták, nézzük meg, hogy mit nyerhetünk a Smart City adataival. Mans already mentioned that we will have this DIRDET interactive platform for the, I would say, direct democracy. Valaki azt mondta, hogy nézzük meg a direkt demokráciának a platformját. So basically we'll collect data, and upon data there will be no more public decisions or spending money through the thumb. It will be data-based. Excuse me, I lost. Yeah, it's about the from now on decisions in the municipality for the benefit of the public funding will be no longer done through the thumb, but based on data. So, meg lehet csinálni ugye konkrét adat alapon a döntéseket, és nem csak így satszolva az önkormányzati döntéseknél. Other possibilities of the, I would say, positive use are here: safety, accessibility, convenience. Convenience? Yeah. Olyan dolgokat kell figyelembe venni, mint a biztonság, a kényelmes adathoz történő hozzáférés, Socializing. a társadalmasítás. But then again, we are coming to the cons. So basically, what could be going wrong? De mi mehet rosszul? If that data collection is not somehow transparently monitored by independent bodies, Ha ez az adatgyűjtés független testületek által nem monitorozott, ellenőrzött, then this data can be sold to third parties, stolen, akkor harmadik félnek átadható, ellopható adatokat szolgáltatunk. so it's always about the trust. Also municipalities should take care of how data is handled. Tehát mindig a bizalomról van szó, az önkormányzatnak tisztában kell lenni, hogy bánik az adatokkal. There are naturally solutions to that situation basically. We are offering, for example, these informations. Why don't we get paid for it? Ha kiszolgáltatunk, why don't we get? Yeah. Miért nem kapunk érte pénzt, ha ilyen rengeteg információt szolgáltatunk? If I give my information, let's say when I bring the car to the mechanics, they put the OBD on and they check everything on my car. Ha például az autót elviszem a szervizbe, ráteszik a komputer leolvasott, és minden adatot egyből lát. So if they sell my driving style to insurance, that I have to pay more because I drive recklessly. Tehát például, ha ezeket az adatokat kiszolgáltatja a biztosítónak, akkor a biztosító többet fog felszámolni, mert látja, hogy én veszélyesen vezetek. And we are giving these informations for free. És ezt ingyen adjuk ezeket az információt. So we could sell information and we don't care. Okay. Szóval eladhatjuk, de nem foglalkozunk vele. The second one is this data should be secure with the authorized access only. Tehát ezeket az adatokat egy felhatalmazott szervezetnek kell felügyelniük. And properly monitored for the transparency. És átlátható módon monitoringozni kell ezt az egész folyamatot. Köszönöm szépen. Thank you. Voilà. Next table, please. Next table. Well, we had a question about the climate impacts in 2050. A kérdésük a klímaakciókról szól, ami 2050-ig szóló terv. It's a great big headache to the worldwide is pollution. A nagy fejfájás az egész világnak a szennyeződés. So we decided to tackle that in our words, starting with. Elhatározták, hogy egy pár szóval jellemzik ezt az egész folyamatot. Well, we had a power station working with heavy fuel oil, and we omitted that. We closed that power station, and
we built another power station working by gas. Nehéz olajjal fűtött erőművük volt, ezt bezárták, és egy új erőművet építettek, ami gázzal működik. But still to improve that, we now have in action the first interconnector, and we are planning to have the second one in action in due time. De még mindig nem elégedettek, ezért egy bővítést terveznek, egy másik építését, ami kapcsolatban van az elsővel. Another thing that we are working on, and we hope that we will have good results, about the wind farms, the offshore wind farms, generating energy and again emitting emissions. Nagy reményt fűznek a partok melletti szélerőművekhez, amivel ugye elektromos energiát tudnak előállítani. We have the solar panels with a naperőművek is vannak, és akkumulátorokba gyűjtik, baterikbe. We have been working on the use of electric cars. We have not, but a few nowadays, presently, electric cars. We are planning to have more, but still studies are being carried out so that we may have, if we come to that, a metro. Az elektromos autókról beszélt, amit ő azt mondja, hogy hát elég kevesen vannak még Máltán, de egyre többen lesznek, és aztán még egyet hozzáfűzött, hogy a metrón is gondolkodnak. And again, we are planning and we have put in practice the use of the sea transport so that we make less use of our cars, which are being quite increasing day by day, so that we make use by the sea, and again emitting more and more pollutions. A napról napra növekvő gépkocsi számot segítve tengeri közlekedést is szorgalmaznak, ami csökkenti az autóforgalmat. In our small village, we did our best. Here's the mayor, and we had a project about the solar street lighting again. So we do our best to again omit this great phenomenon of pollution. It's an ongoing project. We started and it's ongoing right now. Okay. A nagyszerű polgármesterükkel egy szolár utca, vagy szolár lámpás utca projekten dolgoznak most, ami megint csak csökkenteni a szennyeződést. And thanks to European funds. This, we are doing thanks to European funds. Ez EU finanszírozás, de támogatással folyik. And even the government is helping a lot. A kormány is financing most of our projects so that we pénzügyi támogatást nyújt ezekhez a projektekhez. Thank you. Thank you. Finally, we had question 2, the inclusion audit. Who is currently invisible in your local public spaces? Example, the elderly, children, people with disabilities or informal workers, and how does your current infrastructure physically exclude them? We had to focus on target social development, sustainable goal, public spaces and social equity. A kérdésük az a befogadási audit nevet viseli. Manapság ki láthatatlan az utcákon a társadalmukban. Öregek, gyerekek, mozgássérültek, vagy informális munkások, tehát bejelentés nélkül munkások, és hogyan lehet őket fizikailag láthatóvá tenni, ez volt a kérdésük. Igen, let me skin it there. Good. So we practically focused on four items. That is the elderly, people of special needs, social cases, and even the foreigners, because we treat the foreigners, they are part of our community as well. Yep, so, sorry. Négy fókusz van, a idősek, a speciális szükségletű emberek, a társadalmi veszteséggel bírók és a külföldiek.
így közelítik meg. So the aim of the government in Malta is that the elderly will remain living in their community. A máltai kormány célja, hogy saját közösségükben éljenek az öregek. So in every community we emphasize that there will be an elderly daycare center so that in the morning the elderly they can meet, they cook together, do crafts together, they'll do like information sessions so that they will always learn, because education, there's no age for education. But sleeping at home. Sleeping at home. Okay. But in the future, that's why we have the night shelter. The government is always working so that every community will have the night shelter. The night shelter for what? So that if you have no... Translate, okay. Tehát arról beszélt, ugye, hogy az időseknek olyan közösségi központokat hoznak létre, ahol reggel bemehetnek, együtt főzőcskéznek, együtt vannak egész nap, de otthon alszanak. És aztán kiegészítésképpen mondja most, hogy de tervezik olyan védőháló megépítését is, ahol ott laknak. The night shelter is for those people who are living alone, they have no one at home. So in the evening they can gather in one premises. There will be the nurse. If something will happen, we'll have to keep in mind that these are old people. So if they need any help during the night, there will be someone who will take care of them as well. And in the morning they go back to their houses. Right. Most arról beszélt, ugye, hogy ezt azokra az idősekre fókuszálnak, akik egyedül élnek, napközben be tudnak menni, de éjszaka viszont, ha valami történik, nem figyel rájuk, tehát ezeket megpróbálják közös épületbe is elhelyezni. Foreigners too. We try to integrate all the foreigners to be part of our community. How we're doing that? We're even give them information. We'll send them different letters, trying to reach their languages so that they will part of our community. And that means that we are including them, so that even if we'll do anything in our areas, they are always invited, even during our meetings, so that obviously they will know what's going on in their what we're doing in their community. A külföldiekről beszélünk, azt mondta, hogy rengeteg információval látják el őket, például az önkormányzati testületi ülésekre is meghívják, tehát hogy informálódjanak minden döntésről, előre is, meg utólag is, és minden támogatást, a nyelvhasználatot is megadnak nekik. In this way they will be aware what's going on, even for example, just a simple thing, when and what type of rubbish they have to take out every day, so that will be collected by the rubbish collector. So we try to involve them so that even for cleanliness in our community, we're trying to emphasize so that we keep, even though they're foreigners, they know what's going on. Most arról beszélt, hogy például a legegyszerűbb módon a szemétgyűjtésbe, szemétszállításba tudják bevonni őket, és ezzel segítik az egész társadalmat. Trees, people with special needs. We're trying to do like putting Shire accessible for all. That we include beaches, public amenities. We're doing now even signages with braille signages, so that people who don't have that visit, so don't have eyesight. So we're trying to we are aware of the situation, so we're trying to help out all different type of people. A speciális szükséglettel élőkről beszél, hogy azokat különböző helyeken próbálják alkalmazni, segíteni őket, gyengénlátókat, vakokat, egyebek. In every country there's even social cases. So that's at the moment the government of Malta is trying to tackle this problem. How? He's helping the people through schemes, so that they can apply for these schemes, so that we can help people who are in the risk of poverty. We're continuing giving them, we gave them opportunities, how do we want to go out to work. Then the government provided the free childcare center to all families in Malta. Apart from that, all exams for the student is free of charge, so that the education of our students keep on going, because sometimes we'll find people. Sorry. A máltai kormány minden segítséget megad, és például ingyenes a gyermek elhelyezés, óvodai elhelyezés, ha jól értem,
amivel lehetővé teszik, hogy akár tovább tanuljanak. Tehát például a szegények számára új skilleket, új szakmát tanuljanak. Thank you. Sorry, just then. Okay. So, Second chapter. our national aim. As you said before, Malta has just launched the Vision 2050. In the past, every government used to do just a plan for 5 years. Now it's time. Economically, we're one of the best in Europe, Malta. And so the government worked on a vision for 2050. Where is going to be Malta in 2050? 2050-re hirdettek meg tervet, ami azt jelenti, hogy már nem csak 5 évre előre tervezgetnek, hanem egy hosszú távú tervükön van, ami kötelez minden további kormányt betartani ezeket a célokat. So, our national aim is this. Places people at the heart of the public service delivery. A nemzeti cél a következő, az embereket a közszolgálat szívébe kell helyezni, tehát az emberekre kell koncentrálni. Ensuring inclusive efficiency and dignified access to health, housing, mobility, social support and open spaces in all our communities. A befogadás és a hatékonyság növelésére szólít fel, a egészségügyhöz való hozzáféréshez, a lakáshoz való hozzáféréshez, mobilitáshoz, társadalmi segítséget a közösségi tereken és közösségekben. Ilyen támogatás minden maltai közösségnek hozzáférhető minden szinten. Such support will give to all Maltese communities across every stage of life. Thank you. Thank you. Thank you. Szeretettel köszöntelek benneteket. Mindig nehéz utolsó előadónak, vagy ilyen workshopon résztvevőnek lenni. Warmly welcomes you, and she said every time it is hard to be the last speaker. Actually, he wasn't last but one. De mint látjátok, jó érdekérvényesítő vagyok, és nem hagytam el a lehetőséget. She didn't want me to leave the floor without hearing their presentation. De cserébe igyekszem gyors lenni. So she will be quick. Nagyon jó kérdést kaptunk, én az idős otthonnak a vezetőjeként, és nagyon örültem, hogy a generáció közötti tudásmegosztás és térhasználat témakört húztuk. As a head of the elderly nursing home, she is very glad with the question, which is about the intergenerational knowledge sharing and space usage. Fontosnak tartjuk Alsómocsoládon, a településen, a közösségeinkben és az intézményeinkben olyan zárt, illetve nyitott tereknek a kialakítását, ahol lehetőség van a generációknak a találkozásra. Open or closed spaces, public spaces are very important for Alsómocsolád leaders to be able to have space for communication, for gathering, informal gathering as well. Ezeken az alkalmakkor törekszünk arra, hogy találkozási hely legyünk, információ megosztás történhessen, kapcsolódás, játék, tanulás egymástól. Basically, those spaces are informal meetings, knowledge sharing places, tanulás egymástól, learning from each other, and közös együttlét. And just an informal meeting, gathering to know each other. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy ezeken a találkozásokon örömet élhessünk meg együtt, tehát élmény alapú találkozások legyenek. Gabi, az élmény? Örömteli találkozás. They want to have those meetings as a joyful, creative meeting, which means a lot of experience to each other. Amikor be fogjátok járni majd Alsómocsoládot, lehetőség lesz például megismerni Alsómocsoládon a gyermekparadicsomot. In the afternoon there will be a walk around the village. You will get a chance
to see the paradise of children. Ami pont a településen élő gyermekeknek ad lehetőséget arra, hogy ott a szüleikkel ki tudjanak kapcsolódni, játszani tudjanak. Which gives possibility to families living in the village to meet other parents, and so on. Az idős otthonunkban is, amikor jöttök, látni fogjátok például a játszósarkunkat, ami szintén arra ad lehetőséget, hogy a különböző látogatásra érkező különböző korosztályok együtt tudjanak lenni. In the elderly nursing home, there is a playing room for children who visits their grandparents in the elderly home. Alsómocsoládon évek óta törekszünk arra, hogy generációs hitprogramjaink legyenek, és ezeket megőrizzük, és minél szélesebb tartalommal töltsük meg. In Alsómocsolád, they are always try to have programs which are intergenerational, bridges between generations. Közösen üljük a rendezvényeinket, mint például most, például a május 1-ét. May the 1st is a famous celebration, traditional celebration, and we'll celebrate this together, any generations. Ahol minden generáció képviselteti magát közös kis felvonulással, közös sütéssel, együttléttel. Every generation will have their own program, and of course a common eating, which is a Hungarian kind of celebration of Amikor jöttök az idős otthonunkba, de nyilván akik ott reggeliztek, majd ebédelünk, és látjátok, hogy nyitott intézményről van szó. The elderly nursing home is an open institution. Ez mutatja a mi szemléletünket és a mi nyitottságunkat az időseink és a település, mint a település és az időseink irányába. This shows the whole approach of the local municipality to open everything what is possible to the audience. Rendszeresen vannak kézműves napjaink, például a közös ünnepeinkhez, karácsonykor, húsvétkor, falsankor, amikor együtt vagyunk a településen élő gyermekekkel. For the main celebrations, we always have craftsmen meetings, so you can show your production there. Az információ átadás, történetmesélés is nagyon-nagyon fontos nálunk. Például az okos eszközök, internet használatra tanították a fiatalok az időseinket. Information sharing and experience sharing between generations is very important. So, for example, youngster taught the elderly for internet usage and web surveys. Vannak olyan élmény alapú együttlétek, amikor az idősek tudják tanítani a fiatalokat. And of course, elderly can teach youngsters. Ilyen volt például Alsómocsoládon a rétes sütés, amikor az idősebb korosztály, aki még tud rétes sütni, hagyományos módon megtanította a fiatalabbakat erre. Do you know what does it mean, strudel? Yes. Yeah, okay. So the elderly taught the youngsters make the traditional strudel. Példaként írtam föl ilyet, például a cédrus program Kecskeméten. They learned from other municipalities as well. For example, Kecskemét is a medium-sized city in Hungary. There was ahol az idősek cédrus program. CERV program, they call it, for the intergenerational program. Ami azt jelentette, vagy jelenti, hogy idősek vigyáznak olyan gyermekekre, olyan családok gyermekeire, ahol nincsen nagyszülő. So you can hire a grandma if you don't have to keep the children for a while. You are going to the movie, and this is a program there. Alsómocsoládra fordítva nálunk Fogad örökbe a Nagyit program az, ami élő. In Alsómocsolád, they have a similar one. The name is I don't know the word, but they're similar to get elderly to keep your son, your child. Mivel a településen több az idős, mint a gyermek, ezért fordítva szeretnénk ezt működtetni.
They want to reverse this because in Alsómocsolád there's a lot of elderly people and a few youngsters, so that would be turned back. Tehát ezeken a napokon lehetőség van egy olyan időssel összekapcsolódni, amivel kicsit többet tudnak adni beszélgetéssel, együttléttel. Those day youngsters can connect to elderly and they get information about their tradition, their history. Rendszeresek Alsómocsoládon és az intézményben is a nyílt napjaink. In all the Alsómocsolád institutions, there are open days in yearly often. Érkeznek hozzánk például egyetemisták. There are university students coming to Alsómocsolád. Töltöttek el nálunk úgy egy napot az időseink körében, amikor az időseink mesélhettek azokról az időkről, világháborúról, forradalmakról, amit a fiatalok csak a történelmi könyvekben olvashattak. Storytelling is an important part of their meeting. Elderly could tell stories about their history, about the Second World War and so on to youngsters, to the university students. Rendszeresen ad teret Alsómocsolád és az intézményünk is arra, hogy olyan nyílt napjaink vannak, ahol különböző előadásokat hallgathatnak, például egészségtudatosság témakörben. On regular basis there are lectures for the elderly, for example the healthy living, active aging and so on. Különböző olyan témakörökben, amik fontosak az időseknek, és mi át tudjuk adni ezt a tudást. So they think these are very important for the elderly. Például, hogy hogyan védekezzenek akkor, hogyha egyedül élnek otthon, és a támadások, akár az internetes támadások, akár a besurranó tolvajok ellen például. For example, how to be safe at home if they live alone on the virtual field, on internet and so on, or physically. Úgyhogy én azt gondolom, hogy amit lehet, a mi kis településünk próbál megtenni, és szeretnénk is ezeket a jó gyakorlatainkat megőrizni, és a jövőben is ezeket alkalmazni. As a small community, we think we do a lot, and in the future, we want to keep those programs. Köszönöm szépen nektek! Thank you very much. So, hands up. Does he verse a lunch? Yeah. Thank you. Thank you very much.